Üdvözlöm a Headcrusher Underground zenei magazin nézőit. Beszélgető partnereim a budapesti Omega Die Tribe zenekar két oszlopos alapítótagja, Szatmári Ákos és Heyer Gerő. Szevasztok, srácok! Hello, sziasztok! Nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtátok a meghívásunkat, és hogy találkozhatunk veletek is. Első körben azok kedvéért, akik csak most hallanának rólatok először, foglaljuk már össze a zenekar kezdeti éveit. Ha jól emlékszem, valamikor 2008 tájékán indult a történet. Sziasztok, üdvözlöm a kedves nézőket, mi is köszönjük szépen a meghívást, örülünk, hogy itt lehetünk. Jól tudod, nagyjából a megalakulás az így 2008-ra datálható, amikor is hát Ákossal kitaláltuk, hogy kéne egy ilyen hiánypótló zenekar itthon. Ugye akkor még abszolút nem volt semennyire úgymond ilyen mainstream ez az ilyen poliritmikus zene, ezért úgy gondoltuk, hogy ezzel tudnánk így a legjobban érvényesülni egyrészt, és ez lehet a legizgalmasabb projekt, amiben így belevágnánk. Igen, és mindamellett már addigra iszonyat nagy rajongói lettünk ennek a zenének, tehát ilyen külföldi bandák között már őrület, vagy mik voltak. Úgyhogy ez ilyen, tehát azért ezt is szeretik volna csinálni, nem csak a piacot figyeltük. Mindemellett azért még hozzátenném, hogy tehát a végleges formáját így a zenekarnak, mert nagyon sokáig név nélkül futottunk, és hát 2011 végére, vagy 2012 elején lett meg így nagyjából a Fix Brigád, akikkel ugye megcsináltuk az első lemezt, és akkor itt jött az Omega Die Tribe név, mikor már nem futhatott a projekt név nélkül. Ha jól tudom, akkor már az első lemezanyagotokat is a saját stúdióba vettétek fel. Honnan jött ez az ötlet, mit lehet erről tudni, és rajtatok kívül készült-e már ott másnak is anyaga? Igen, hát ez igazából szerintem onnan indult az egész, hogy legelőször megpróbáltunk így más emberekkel kooperálni ilyen felvételekkel kapcsolatban, de ez nekünk nem annyira jött be, mivel mindig az volt, hogy rohanás, kapkodni kellett, meg szeretnénk kidolgozni azokat a dolgokat, amivel foglalkozunk, mivel elég maximalisták vagyunk, és az is kapóra jött, hogy Heyer ugye ilyesmit tanult, tehát hangmérnök megtanult, és szerencsére elég jó füle van ehhez, úgyhogy hamar belejött. és akkor így kezdődött ez az egész stúdiózás. Aztán hát utána elkezdtünk rámenni arra, hogy inkább ilyen reklámfilmekhez csinálunk hangot, ami nem a mi zenénk, hanem tehát ami így kifelem. És akkor most már Heyer azért csinál egy-két zenei dolgot is. Igen, ahogy Ákos mondta, tehát hogy nagyon sokáig elzárkóztam attól, hogy én más zenét csináljuk ugye az 5-1-ös stúdióban, amit így igazából Ákossal ketten kreáltunk, tehát hogy ez egy ilyen közös szülemény, ugyanúgy, ahogy a zenekar is. Tehát, hogy sokáig így elzárkóztam attól, hogy másoknak csináljuk felvételt, mind olyan okból, hogy féltem, hogy így egyszerűen a zenei indítatásom egy kicsit elveszlik, hogyha folyamatosan zenékkel kell foglalkozok, és folyamatosan zenék járnak a fejembe, de aztán hát elkerülhetetlen lett nyilván a dolog, és akkor most már csinálok így néhány underground zenekarnak felvételeket. Talán nem titok, hogy az új Kill With Hate lemez az például nálunk fog készülni, de számos kisebb zenekarnak is csináltunk már felvételeket. Anyagilag mennyire megterhelő ez? Tehát láttam ugye a legnépszerűbb közösségi oldalon, azaz a Facebookon, ugye te is rendszeresen mind a zenekar dolgait, mind a privát dolgaidat megosztod, és ott látom, hogy elég komoly technikával dolgoztok, gondolok itt a profi hangszerekre, többfajta gitárt használsz, meg ugye gondolom, hogy stúdióban is rengeteg minden kell ahhoz, hogy valami úgy szólaljon meg, ahogy ti is, a ti lemezetek. Van-e valami segítségetek, vagy honnan tudjátok előteremteni ezt a irányítan összeget? Hát igazából segítségünk nincs, tehát hogy abszolút nem származunk egy ilyen tehetősebb családból, egyikünk se a zenekarból, szóval az ilyen kemény áldozatoknak, meg lemondásoknak az eredménye az, hogy folyamatosan fejlesztjük az eszközparkot, mivel hát szeretnénk lépést tartani a rohamosan haladó technikával, tehát ezért
ezért muszáj belefektetni annak érdekében, hogy úgy tudjunk megszólalni, ahogy ha lehet ilyet mondani, hogy a standard megszólal a mai világban, és hát főleg igazából ketten fetszölünk bele Ákossal, tehát hogy így a saját zsebből finanszírozzuk ezt, mert azt tartjuk mindig szem előtt, hogy a lehető legjobb minőséget szeretnénk produkálni. Nem? De igen, és még ami mondjuk ilyen zenekarhoz szükséges, tehát mondjuk fejleszteni a ilyen ének mikrofont, vagy az énekkel kapcsolatban most például építettünk egy ilyen kis fülkét direkt ének felvételhez. Ezeket meg többen a zenekarból összedobjuk, és akkor így azért már megoszlik ez az összeg, és akkor nem olyan brutális. Köszönöm. Nemrég 2 dallal is jelentkeztetek, egy koncertklippel, és illetve egy másik dal, ami talán előfutára már az új anyagnak. Mit lehet ezekről tudni, hol készültek ezek a felvételek, és akkor jól gondolom, hogy a utóbb publikált dal az már a lemez előfutára lesz-e. Hogy álltok ezzel? Igen, először is a klip az most készült a Dürer-kerti koncertünkön májusban, és ezt egy ilyen nagyon jó cimboránk megkeresett minket, hogy elkezdett ilyen videózással foglalkozni, és nagyon jó lenne neki egy ilyen referencia. Ő egyébként nagyon nagy rajongónk, Krinya néven fut így a közösségi oldalakon, meg így a baráti körökben. Igen, meg Sonic Visual ez a cég neve. És hát igazából nagyon jó, mi meg vagyunk vele elégedve, úgyhogy ezzel nagy mázlink volt. A lemez pedig jól tudod, ki jött egy számról, vagyis hát csak egy ilyen live felvétel, amit kicsit így megturbóztunk a stúdió demo hangzással. Hát a lemez azt úgy tervezzük, hogy ilyen 2018 elején valamikor ki fog jönni, és hát tárgyalunk egy pár ilyen nevesebb producerrel, hogy melyikőjükkel fogjuk meg megcsinálni, az még kérdéses. De egyébként tehát a legtöbb demo az már megvan. 11 szám lesz a lemezen, és hát most már csak a felvételek jönnek. Meg az, hogy megtanuljuk. Igen, ez a szám, ami kijött, ugye ez a Replace Your Fear, aminek egy ilyen, azt hiszem, Székesfehérváron, meg a Dürerből is kikerült egy ilyen live verziója, és szerencsére nagyon jó visszajelzések, meg nagyon várakozónak tűnik a lemez, hogy így mások is várják, nem csak mi végre, hogy elkészüljön, de igen, az előmunkálatai már megszülettek a lemeznek, szóval most igazából az a procedúra van, hogy mindenki tanulja a számokat, és folyamatosan vesszük fel, ugye, mivel nagy részt fel tudjuk venni a mi stúdiómba, ezért nem vagyunk olyan szinten időhöz kötve, hogy akkor van egy hetünk, és akkor mindent fel kell rántani, szóval ezt a kényelmes és kreatív munkafolyamatot tudjuk továbbra is tartani. Hogy érzitek, hogy ezzel az extrém zenével, amit ti is képviseltek így a hazai szintéren belül, mit lehet elérni, mik a céljaitok, illetve ugye az első lemez egy francia cégnél jött ki később, illetve most legutóbb egy amerikai céghez írtatok alá. Mik a tapasztalatotok? Hogy vagytok ezzel megelégedve? És az új lemezt is az amerikai cég fogja gondozni. Igen, ezt nagyon jól tudod, tehát az Iapetus lemezünk az egy kisebb francia kiadónál jött ki, ami viszonylag hamar befutcsolt, és az Abstract Ritual, ez a második lemez, eredetileg úgy volt, egy ausztrál kiadónál fog kijönni, de aztán mégis az amerikai Independent E-Recordsnál voksoltunk, ami ugye később, tehát egy leányvállalata lett a Universalnak, és akkor így került a második anyagunk úgymond a Universal szárnyai alá, ami tehát, hogy annál nem jelent többet, hogy digitálisan terjesztik, de mégis azért nekünk ez egy honoráció, hogy egyszerűen már csak a honlapunkon ott van a nevünk, stb. Mindenféle információ. De azt, hogy az új lemez hol fog kijönni, azt még nem tudjuk pontosan, tehát ezek mind ilyen kisebb kiadók, mivel leányvállalat, stb. Tehát ez mégsem az anyacég, a nagy major kiadók, ahogy ezt szokták mondani, és szeretnénk nagyon bekerülni egy ilyenhez. Csak hát ennek ugye elengedhetetlen kelléke az, hogy egy elismert produceri név álljon a lemez mögött,
ami hát ugye eddig nem nagyon történt meg, mivel hát saját magunk producáltuk úgymond a lemezt, hogyha ezt lehet így mondani. Igen, egyébként így a tapasztalat az főleg, hát ezek a kiadók annyira kicsik, hogy nem nagyon tudnak a promózásba beleölni egy nagyobb összeget. Tehát oké, hogy segítenek abba, hogy külföldön terjesztve legyenek a dolgok, de azért nem kap szerintem megfelelő promóciót. És igen, tehát hogy most már ugye ez most van 5 millió darab CD kint, most kiteszik a tiédet a boltba, attól még senki nem fog rátalálni, hogyha nincs ott egy plakát legalább mellette, hogy most megjelent. Szóval ezért is próbálunk majd valami komolyabb helyre bekerülni. A másik meg, hogy szeretnénk egy menedzsmentet találni, aki kicsit leveszi a terhet a vállunkról, ezt a menedzsment részét, mondjuk a koncertszervezést, meg az ilyesmit. Mert azért ugye mindenki dolgozik, ahhoz, hogy dolgozzunk az új albumon is, meg minden mellett még foglalkozunk ezzel is, az már néha kicsit sok. Gergő, ugye neked van a zenekar mellett egy másik projektjed, ami egy stúdió projekt, Audio Nerve, ha jól tudom. Hát itt ugye nem gyenge zenészeket gyűjtöttél magad mellé a világ másik tájáról. Hogy jött ez a dolog, hogy van még erre időd a zenekar mellett, és mit lehet tudni erről, azon kívül, hogy ugye ez egy hatalmas örömzenélés, gondolom, mit vársz ettől, vagy mennyire szeretnéd ezt még futtatni a zenekar mellett? Nagyon jó felkészült vagy, mert tényleg ezt én ilyen stúdióprojektként szeretem emlegetni, mert valójában ez egy úgymond szóló lemeznek indult, amin az éneksávokon kívül ugye én gondoskodom a hangszerek felett, de jobban szeretem ezt a stúdióprojektet, mert útközben jött még egy-két zenész, aki ugye csatlakozott a lemezhez. Hát itt feltételezem a Nick Oshiróra gondolsz, a Static X-ből, ez például úgy jött, hogy meghirdetett egy ilyen dalszerző versenyt, hogy bárki beküldhette a otthon meghangszerelt és feldemózott dalát, és akkor az volt a deal, hogy az neki legjobban tetszőt, az kiválasztja, és akkor ahhoz a nevét teszi, és ő azt feldobolja kint Las Vegasban, azt hiszem. És akkor meglepő módon az enyémre voksolt, és köszönöm szépen. Szóval engem is meglepett a dolog, de marhára örülök neki, tehát azóta mondhatni ilyen 2 hetente ilyen levelező kapcsolatot ápolunk, szóval mindenképp ígéretes kapcsolatnak tűnik ez, főleg, hogy nekem a Static X ugye az egy ilyen mérvadó zenekar volt még fiatalabb koromban. Aztán Kevin Telly, aki ugyanúgy dobol a lemezen, ő pedig az Abstract Ritual Omega Diatribe lemez dobolta fel, szóval innen már gyakorlatilag az ismerettség az kézenfekvő volt. Az énekfronton pedig egy régi cimbolám, félig Venezuela és félig magyar származású. Monasteri, igen, én nagyon nagy Monasteri rajongó voltam régen, szóval tehát így kézenfekvő volt, hogy Andresszel dolgozzak, tényleg nagyon régi a kapcsolatom vele. Attól függetlenül, hogy az eredeti terv az volt, hogy mindegyik dalt más énekes fogja felénekelni, de sajnos rá kellett jöjjek, hogy mindenkinek megvan a saját zenekara, a saját prioritása, és az ilyen túl hosszú távra nyúló türelem az nem az erősségem, szóval végül úgy döntöttem, hogy akkor legyen egységes a lemez, énekfronton legyen fix a dolog, és akkor ezen kívül még különböző vendégzenészekkel, főleg dobosokkal szeretnék közreműködni. De tehát, hogy mennyire szeretném aktívan ezt a projektet, ez számomra csak olyan funkciót tölt be, hogy ezek olyan dalok, amelyik nem férnek bele az Omega profiljába, ilyen zsigeribb, grúvos, nagyon egyszerű, tényleg ez a 90-es évek, 2000-es évek elejé modern metal, groove metal szcénának a szüleménye. Tehát ezt nem is szeretném színpadra vinni, csak fontos nekem, hogy ezeket a dalokat is ki tudjam írni magamból, és megmutathassam úgymond a nagy érdeműnek, mert szerintem
ez a stílus már úgymond, hát az utóbbi években kezdett így elhalni, de most ismét jön fel, és ennek én nagyon örülök, és szeretném ezt a lemezt is oda tenni a többi feltörekvő groove zenekar mellé. Kíváncsian várjuk ezt a projektet. Lassan a végére érünk, egy dolgot szeretnék még, nem beszéltünk, bár nincs itt a zenekar frontembere, de a dalszövegek érdekelnének, hogy ugye az SMN zene mellé olyan szövegek pároskodnak, amik ugye így a földön kívülek világába kalózzanak el minket. Mondanátok erről pár szót, hogy jött ez az egész koncepció, illetve hogy illesztitek ezt így össze? Itt a szót átadnám főleg Ákosnak, hiszen a zenekar neve az javarész hozzátársul, meg ugye nem titok, hogy Ákos is szokott szövegeket írni, szóval tiéd a staféta. Kösz szépen. Szóval hát a zenekar név az egy ilyen, igazából nem is hozzám tartozik, mert valahogy Kaffer indította el talán. Ő volt igen a régi dobosunk, és hát ez igazából egy ilyen kreálmány, tehát két szóból össze lett rakva. Az eredeti az valami Star Trek-es, valami molekulának a neve volt, és abból kicseréltünk egy szót, és akkor így lett Omega Diatribe, nem tudom, az eredeti az Omega valami volt. Directive, igen. És akkor hát ugye ennek így semmi értelme körülbelül, és akkor kitaláltam, hogy akkor legyen valami ilyen sztorink, hogy ez egy ilyen ősi dokumentum, amit az idegenek hagytak itt az emberiségnek, és akkor ez egy szerződés, hogy meddig használhatjuk a Földet, és akkor visszatérnek, és eljutatják az ilyen nyitottabb embereket egy fejlettebb bolygóra, mielőtt elpusztulna a Föld. A szövegek egyébként így nem erre a koncepcióra épülnek, mi nagyon szeretjük az ilyen skifis dolgokat, meg az ilyen univerzummal kapcsolatos felfogásokat, és igazából ezeket próbáljuk beleépíteni, de abszolút ilyen a mindennapi életből merítünk, ugye a napi problémákból, meg nem tudom, hát tényleg a sörről is van egy számunk, ami megpróbáljuk úgy megfogalmazni a szövegeket, hogy azért ne legyen mindenki ilyen egyértelmű. Sok az ilyen hasonlatok, metafora, meg ilyesmi benne, de azért ki lehet bagozni belőle. Köszönöm. Hát a végére is értünk. Arra lennék kíváncsi, hogy egy most induló underground zenekar, aki mondjuk még csak az első nagy lemez előtt áll, mit tanácsolnátok útravalónak nekik? Hát mivel mi kicsit ilyen fiatal korunk ellenére ilyen régi vágású fickók vagyunk, szóval egyszerűen csak a régi bevált trükköket, hogy maradjon hiteles az ember, és tehát, hogy kemény munkának idővel meg lesz a gyümölcse. Mindenképp egy hatalmas adag kitartás kell az egészhez, hiszen annyi kudarcon kell átmenni, amik egy ilyen normális evolúciója egy zenekar fejlődésnek, tehát hogy muszáj ezeket a lépcsőfokokat végig szívni, mert tehát, hogy itt nem lehet úgymond kihagyni lépcsőfokokat. Sokszor keresnek meg minket is, hogy írjuk le a receptet, hogy mondjuk, hogy jutottunk el nulláról az egyre, de mindig azt tudjuk tanácsolni, tehát, hogy mi se tudunk semmi extrát, csak kőkeményen dolgozunk azért, hogy az álmokhoz egy kicsit közelebb kerüljünk. Szóval ezt tudnám ajánlani a fiatal zenekaroknak is, hogy kitartás, mindig minden padlóról fel kell állni, és menni tovább, egyszer meg lesz a gyümölcse a kemény munkának. És ami még nagyon nagy recept az, hogy csak olyan emberrel szabad dolgozni, aki tényleg a barátod is. Mert akkor tudod feldolgozni az ilyen dolgokat is, hogyha mondjuk valaki már megunja ezt csinálni, ki tudsz állni, akkor normálisan meg tudjátok beszélni, és nincs egy ilyen üzleti szaga az egésznek, hogy jaj, most lejárunk próbálni, de azon kívül nem beszélgetünk, meg nem járunk összenálunk. Tényleg nagyon kemény mag van. Mindig, hogyha egy új tag jön, az is valahonnan ilyen baráti körünkből van, és egy olyan ember, akivel
együtt tudunk tölteni rengeteg időt, anélkül, hogy megőrülnénk tőle. Tehát ez nagyon fontos szerintem, és ez talán a legnehezebb benne, hogy ezt megtartsd egyrészt, hogy 5 ember, vagy mit tudom, 4 vagy amennyi van a zenekarban, az tényleg folyamatosan úgy együtt tudjon dolgozni, hogy megtalálják azt a közös nevezőt mindenbe. Biztos, hogy nem fog mindig mindenki egyet érteni, de ezt meg kell tudni beszélni, és el kell tudni engedni, hogyha valakinek olyan véleménye van róla, akkor azt kell mondani, hogy jó, akkor ezt tegyük félre, és akkor valami mást csináljunk. Ezt tudom tanácsolni. Nagyon szépen köszönjük, várjuk a 2018-at. Sziasztok! Idén júliusban új anyaggal jelentkezett a győri Inhalátor. A Neglectia névre keresztelt kislemez 2 dal tartalmaz, melyen már az év elején csatlakozott új bőgős játékát hallhatjuk. A csapat a kiadók figyelmét szeretné felkelteni ezzel az anyaggal, hiszen jövőre már egy nagy lemezre készülnek. Az anyag elérhető a YouTube-on, illetve CD formátumban megrendelhető a zenekartól. Regresszív formában börtönbe zár, életmagyáron végülő már! 2017. szeptember 22-én hatalmas underground megmozdulás a lyukban. Tales of the Morbid Butchers Fesztivál olyan fellépőkkel, mint az Ahriman, a Morbid Carnage, a Pediatrician, a Yigfan, a buli kötelező minden underground figurának. A Headcash stábja média partner az eseménynek, tehát mi is ott leszünk. Megjelenésetekkel támogassátok ti is a hazai színteret.
Több mint 10 év csend után egy figyelemre méltó új anyaggal tért vissza a budapesti Bad Rainbow. Neoklasszikus power death metal ez, ahogy a banda a saját stílusát kategorizálja. Szaxofon, trombita és fuvola is színesíti a 8 nótás, 40 perces anyagot, mely az Upheaval címet kapta. Az anyag elérhető digipak verzióban, normál CD-n és online is. Ne hagyjátok ki az idei év legnagyobb hazai visszatérését! To the skies, the silence is higher is worse than the tumult of battle, and let's fight until the last. Ahogy azt megszokhattátok, a műsorban nem csak zenekarokat szólaltatunk meg, hanem az úgynevezett másik oldal képviselőit is, disztrósokat, fanzinkiadókat. Így hát a következő vendégünk Papi Zoltán, a Burning Sun fanzin szíve és lelke főszerkesztője. Igen. Üdvözöllek a műsorban. Köszönöm szépen a meghívást, üdvözöllek és üdvözlök mindenkit. Kérlek, mutatkozz be, mit kell rólad tudni, és hogyan kerültél kapcsolatba a metal zenék világával. Ez mindig egy jó kezdőkérdés, úgy gondolom. Papi Zoltán vagyok, mint ahogy ez az elején is elhangzott, és a Burning Sun fanzine-nek vagyok a szerkesztője, ami egy old school metal fanzine. Alapvetően a metállal való kapcsolatom is nagyjából pont ugyanígy indult, tehát pont ez az old school véna volt az, ami először elindult, talán még leginkább ilyen 7-8-9 éves koromban hallottam először ilyen zenét, amikor a szekrényben kutatva megtaláltam édesapámnak a régi kazettáit, és arra kifejezetten emlékszek, hogy a Halloween-nek a Walls of Jericho-ja nagyon megdöbbentett azzal a maga igencsak ijesztő borítójával, már amennyire ez egy 7-8 éves gyereknek ijesztő volt. Aztán ez így, nem is tudom, elsiklott így az életembe, vagy csak még akkor nem voltam rá fogékony. Az első konkrét kapcsolatom, amire viszont jobban emlékszek, az egy írott DVD-vel jött, amikor készhez kaptam egy rakás mindenféle zenét, tehát mindenféle diszkó szeméttől kezdve, Nirvana szeméttől kezdve mindent. Viszont ott volt rajta a Master of Puppets a Metallicától, és belehallgatok már ez a Metallica, már ezt hallottam apától, így hogy a 80-as években ez a Metallica milyen népszerű volt. Aztán amikor belehallgattam konkrétan egy nótába, és erre is emlékszek, hogy ez volt a Disposable Heroes, akkor ott mindennek vége volt. Tehát akkor meghallottad ezt a riffet, ami valami hihetetlen kemény volt, valami teljesen mást sugárzott, valami mást adott át, mást adott az embernek. És akkor gondolkodtam azon, hogy ez most tényleg valami, ezen el lehet indulni, és ekkor kezdett érdekelni egyáltalán a zenevilága, mert korábban sose. Metallica volt számomra a belépő zenekar, és azt hiszem, hogy talán ilyen értelemben az áttörést is ez hozta meg, de az igazi nagy élmény az a Halloween volt, mégpedig a Keeper of the Seven Keys-nek a harmadik részével, a Legacy-val, amikor kapcsolatba kerültem ezzel az albummal, ilyen nagyon kellemes letöltés után, akkor vettem észre, hogy igazából ez a zene még annál is többet tud nyújtani, mint amit a Disposable Heroes, a Battery és az Orion és a társai kínáltak. Sokkal közelebb állt hozzám ez a gyors, dallamos, de mégis súlyos zene, amit a Halloween nyújtott, és azt hiszem, hogy ekkor 2005-től kezdődik ez a történet nekem, és nem is tudom, hogy a Halloween számomra a legmeghatározóbb zenekar, ilyen értelemben is. Mm-hmm. Ezt a speed trash vonalat pedig a későbbiekben is tovább vitted. Hogyan jött neked a fanzine készítés ötlete? Az is egy érdekes történet, de
az egy ilyen spontán dolog volt tulajdonképpen. Egy ideje már foglalkozok magyar zenék külföldre való terjesztésével, és így kerültem kapcsolatba azt hiszem egy malás sráccal, aki azt mondta, hogy valahonnan mindenképpen ismerős neki a nevem, ami persze nem volt igaz, hiszen korábban nem foglalkoztam fanzinnel, és ő megkérdezte, hogy fanzint csinálok-e. Hát nem, de ez a gondolat így velem maradt, hogy végül is miről van szó, hogy írni kell egy pár ismertetőt, meg interjút készíteni, az nem olyan nagy szám. Aztán rájöttem, hogy egyébként de az nagy szám, és valóban ez egy sokkal sokrétűbb feladat, mint ahogyan az így felszínesen tűnik. És lényegében így indult el. Az első névötlet az a Steel Tormentor volt, ami közvetlenül az azonos című Halloween nótából jött volna, viszont úgy éreztem, hogy ez kicsit klisés, tehát nem akartam, mindenképp kerülni akartam ezt a szóhasználatot, hogy steel vagy metal, mert ez tényleg olyan megszokott. Mindegyik old school fanzint valamilyen metal szóval illetik, Metal Invaders, vagy Metal Forces, vagy bármi. Aztán gondolkodtam, hogy mi lenne az ideális, és akkor jöttem rá, hogy ha már mindenképpen Halloween nóta után szeretném elnevezni ezt a kiadványt, akkor legyen ennek a címe Burning Sun. Szerintem az egy nagyon jó csengő név, egyrészt azért, mert benne van ez a kicsit fantázia jellegű, ilyen apokaliptikus hangulat, mégis benne van ez a súlyosság, ugye, hogy burning, de mégis heavy is, mivel hogy burning, és akkor ez így nagyon összetalálkozott azzal a gondolattal, amit már a Steel Tormentor kapcsán is próbáltam átadni a fanzine címével. Nekem tetszik ez a név, és azóta is egyébként szerintem ez egy remek nóta, maga a Burning Sun ez egy remek nóta, és szerettem volna ezzel is tiszteletni a kedvenc bandám előtt. És honnan jött a borító koncepciójának az ötlete? Honnan jött ez neked, hogy metálos sajszikat helyezzel, és egyébként ezek kinek a munkái? Ez megint egy nagyon jó kérdés, mégpedig azért, mert azért kaptam hideget, meleget, mikor így elindult. Legtöbben azt várták, hogy akkor most itt valami zenekaros fotót fogok feltenni az elejére, mint bármelyik másik mainstream újságnál, de nálam pont az volt a koncepció, hogy ne úgy nézzen ki, mint egy mainstream újság. Aztán arra gondoltam, hogy mivel annyi sok szép lány van, mi lenne, hogyha ez lenne a koncepció, ezen indulnék el, hogy minden borítón egy másik metálos csajszi szerepeljen, ami egyébként szerintem nem sült el jól, így utólag visszagondolva már nem tetszik nekem, úgy az első szám sem tetszik. Jobban belegondolva azt szokták mondani, hogy az első az mindenképpen szánypróbálgatás, de én ezt úgy értem meg, hogy ez volt a demo verzió, ami tényleg csak egy szánypróbálgatás, és akkor jöttem rá, hogy mennyivel jobb lenne, hogyha megmaradnék ennél az ötletnél, de valamilyen rajzolt stílusban, ami talán sokkal közelebb áll ezekhez a régi típusú borítókhoz. Egyébként a cél is pont ugyanez volt, hogy az ilyen 80-as évek heavy speed metal bandáinak az azonos képi világú borítóit próbálja megidézni, ami szerintem szintén nem sikerült, viszont a rajzokkal már közelebb állok hozzá. A harmadik számtól jött az elképzelés, hogy mindenképpen valamilyen vallásos mozdulatot próbáljon meg ábrázolni egy-egy kép. Ugye sokan mondják, és az egyik údónótában is elhangzik ez, hogy metal is a religion, tehát a metal a mi vallásunk. Sokan is szeretik használni ezt a szót, hogy a metal a mi vallásunk. És akkor jutott eszembe, hogy mi lenne, hogyha minden borító egy rituálé lenne. A harmadiknál ez egy ilyen okkult rituálét próbál utánozni, a pentagramot kicseréltük a speed metal logóval, a negyediknél meg egy imádkozást próbál utánozni, ahol a rózsafűzér helyett egy speed metal logó és egy Halloween többfej van a láncon. Ezeket Mihály Fitó Alex barátom készíti, aki szerintem remek munkát végez, és alapvetően nagyon jó borítói vannak. Ő többféle grafikával foglalkozik, a legtöbb munkája az borítógrafika, de tervezett már pólókat, molinókat, és így hirtelen nem is jut eszembe könyvborítókat, logókat, mint ahogy az enyémet is. És azt veszem észre, hogy egyébként Alexnak így ez a stílusa, mint hogyha kezdene így egybeforni magának a fanzinnek is a stílusával. Mármint azzal, hogy a Burning Sunnak ez egyfajta végig próbál lenni ez az Alex stílus, hogyha szabad így fogalmazni. És
te mennyire, illetve mekkora mértékben profitálsz ebből az egészből? Természetesen nem konkrét összegekre vagyok kíváncsi. Tudod, ezt úgy szoktuk beszélni, amikor ilyesmiről beszélünk, hogy amúgy mi miért csináljuk ezt? Hát mi hülyék vagyunk. Tehát leginkább semmit nem profitálunk belőle, sőt, általában elég szép mínusz szokott lenni, viszont maga az a tudat, hogy bizonyos embereknek ez jelent valamit, hogy azok az emberek, akik többre vágynak, akik arra vágynak, akik akarják azt, hogy minél több bandát megismerhessenek, mert rengeteg olyan banda van, akiket érdemes lenne megismerni szélesebb közönségnek is, azok viszont értékelik ezt a kiadványt, és azt hiszem, hogy ezért éri meg igazán csinálni. No, meg persze azért is, mert nagyon jó vele foglalkozni, és igazából tehát sok mindenre rávilágított az életemben, hogy mi lenne az, amivel foglalkoznom kellene a későbbiekben. És most így a 4. szám felé közelítve, te mit gondolsz a Burning Sun-os pályafutásodnak a csúcspontjának? A 4. számot. Folyamatosan törekszek arra, hogy valamilyen szempontból innovatív legyen minden egyes új lapszám. Máshogy szerintem nem is lehet ezt megcsinálni, mert egyébként mi értelme van, hogyha mindig stagnálunk és mindig ugyanazt csináljuk, akkor hamar elunjuk azt, amivel éppen foglalkozunk, és úgy gondolom, hogy a 4. számnál sikerült olyan szakmai szempontokat is belevezetni ebbe a fanzines gondolkodásba, amitől ez sokkal érdekesebb lett. A Burning Sun esetében ez például jobban szerkesztett interjúkat jelent, tehát a szerkesztés az nem csak annyiból áll, hogy lefordítom az interjút, aztán valamelyik szövegszerkesztőben vagy kiadvány szerkesztőben összerakom, hanem az interjúkkal külön is foglalkozni kell, amit én meg például a 4. számtól vezettem be, tehát addig mindig úgy voltam vele, hogy jó, akkor ez mit tudom én, lett egy ilyen 10 oldal, akkor ez 10 oldal lesz az újságban is, de ez nem biztos, hogy jó. Tehát figyelni kell arra, hogy dinamikája legyen egy beszélgetésnek, részletekben menően ki tudja fejteni az interjú alany a gondolatait, és ne zavarja meg semmit az olvasó, tehát ne zavarodjon meg az olvasó abban, amit éppen most próbál kifejteni a zenekar, mert a legtöbb esetben ezek az interjúk levelezésre készülnek, ami annyit jelent, hogy a kapott levélre érkező válaszként egy kérdéssorra való reakciót kell lefordítani, ami sok esetben azért nehéz, mert nyilván a legjobb kérdések mindig akkor jutnak eszedbe, amikor már nem tudsz vele többet foglalkozni. És, de azt megpróbálhatod, hogy a felesleges kérdéseket kivág belőle, vagy a felesleges válaszokat eltávolíts. Tehát ezek megrekesztik egy interjúnak a dinamikáját. Egyébként se jó, hogyha egy kiadványban sokszor ugyanazt a kérdést megismétled, mert gondolom te se szeretsz mindig ugyanarról olvasni. Mert ha azt észreveszed, akkor az emberek többsége nagyjából mindenre, nagyjából az alapkérdésekre ugyanúgy válaszol. Tehát megvannak ezek az alapkérdések, hogy és milyen volt a stúdiózás, hogy működik a dalszerzés, hát összeülünk a haverokkal és akkor piálunk, közben eszünkbe jut egy riff, aztán tovább gondoljuk. Ez általában mindig így van, és szerintem nem akarják az emberek 200-adjára is ugyanezt elolvasni. Inkább arra törekszek, hogy gondolatokat és értékteremtő véleményeket próbálják meg átadni, természetesen elsősorban a metal zenében. Akkor úgy gondolom, hogy a záró kérdés az kifejezetten aktuális lesz, amit már korábban például Attila is említett a műsorban, hogy többen támadták, hogy ezt megkérdezi. Én is megkérdeztem már, de a válasz minden esetben más, úgyhogy akkor kérlek nevezd meg a 10 kedvenc metal lemezedet. 10? Hú, hát az nehéz. Már 5-et így összeszedtem gondolatba, hogy 5 talán menni fog. Nehéz megmondani, azt mondom, hogy az összes Halloween lemez, és akkor ezzel most el is intézhetném a kérdést, de az nem jó, mert ez már kapásból 15. Semmi baj, én is így vagyok az Iron Maiden-nél. Na, tehát igen, mindenkinek vannak ilyen kedvencei, ami azt hiszem, hogy megkerülhetetlen és utánozhatatlan, és akkor az utolsó EP-től kezdve minden nagyon tetszik. Nálam ez a Halloween, úgyhogy elsősorban az első helyre is most mondhatnám, hogy a Halloween diszkográfiát illene tennem, de talán mondom a Keeper 3-at, ami azért jó, mert az volt az én belépőm a Halloweennek a világába. Másodiknak mindenképpen a Gamma Ray-től a Land of the Free tenném, ami szerintem egy remek lemez, és az egyik legjobb power metal lemez, ami valaha is készült.
egyébként nagyon sok mondani valóval. Harmadik, talán most illene azt mondanom, hogy a Master of Puppets, ami mondjuk úgy, hogy a Master of Puppets, mert sokat köszönhetek ennek a lemeznek, és tényleg valahányszor meghallgatom, mindig képes ugyanazt a hatást elérni nálam. Negyediknek a Pokolgéptől az Agyi erőt tenném, ami szerintem a legjobb magyar heavy metal lemez, és ami a mai napig aktuális gondolatok vannak. Mai napig nagyon szívesen hallgatom, és egyébként már nagyon sokszor meghallgattam. Most másodszorul szól, de szerintem egy remek lemez. Most járunk 4 ugye? Az ötödiknek, hát ez jó kérdés, mondjuk legyen a Flotsam Jetsam-nak a második lemeze, a No Place for Disgrace, ami, hát nem tudom, nekem talán a legjobb thrash metal lemez, ami kicsit azért igazságtalan, mert ez egy power thrash, és nem ez a durva németes thrash, ami már ilyen black metalba hajló, meg death metalba hajló. De szerintem akkor is az egyik legjobb, az a fajta lendület, meg az a fajta lázadás, amit az album átad, azt szerintem ma már nem lehetne még egyszer megcsinálni. Legalábbis a Frotzámnak biztos, hogy nem, mert az újravett verziója az egy, hát hogy mondjam finoman, tehát egy rakás. Egy rakás. Az. Viszont azért az is érthető, hogy a kiadónak, akitől megpróbálták ezt újra megszerezni és kiadni és remasterelni, már nem voltak meg az eredeti mesterszalagok, úgyhogy megértem azt is, hogy szerették volna ezeket a dalokat ismét a véráramba belevinni a metal keringésbe, ami szerintem végül is mondhatjuk, hogy egy jó gesztus, de nem jó az újra felvetlen. Az eredeti az viszont hihetetlen. Hát a Hard On You, konkrétan az a nóta, az szerintem a lázadásnak az egyik himnusza, hogyha szabad így fogalmazom. Ami azért is nehéz, mert magán a metálon belül gyakorlatilag majdnem minden nótáról el lehet azt mondani, hogy a lázadásnak egy himnusza. A hatodikkal kicsit bajban vagyok, úgyhogy talán azt most passzolnám. Maradjunk akkor 5-nél. Jó, rendben van, maradjunk 5-nél. Valószínűleg máskor más mondani. Nagyon szépen köszönöm. Nagyon szépen köszönöm a lehetőséget. Sziasztok! Korábban már megjelent kazetta formátum után most már CD-n is elérhető a Nokrul, Krull és Noctis, azaz a kéttagú black metal formáció első albuma, a Neverheard Distro jóvoltából. Új borítóképpel és új dizájnnal, valamint egy bónusz felvételje jelent meg az anyag, mely nem más, mint a jelenleg Londonban élő Krull ottani Skull Throne nevű black punk bandájának harmadik című anyaga.
2017. október 7-én Szerencsen a Várban kerül megrendezésre az idei Extreme Noise Fest. Érkezik a német Old School Death Metal Purgatory és egy kanadai Black Punk keverék, a Black Pestilence. A hazai támogatást a Morphium és a maradandó károsodás zenekarok adják. Elkészült a budapesti Goromba névre hallgató Doom, Sludge, Dead Black stílusokat előszeretettel ötvöző kéttagú formáció új videója, melyet a Katarsis című dalhoz készítettek házilag. A zenekar anyagai meghallgathatóak és letölthetőek a csapat Bandcamp oldalán, valamint beszerezhető kazetta formájában a Lost Horizon Production jóvoltából. Ment? Jó? Köszönöm. Adjad. Kihúzhatod. Üdvözlöm a Hackers Rennogen zenei magazin nézőit. Abban a megtiszteltetésben lehet részünk, hogy minden idők egyik legjobb magyar underground thrash metal zenekarának volt tagjai. A Civis Bározba érkeztek, annak kapcsán, hogy megjelent nemrég egy könyv a zenekarról, mint látható is, az Undertakingről van szó. A zenekar volt basszusgitárosa Jakab Viktor, és mellettem közvetlen Killány György, a vendégünk. Szevasztok srácok, nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttetek hozzánk. Sziasztok! Hi. Viktor, mi ugye tartjuk a kapcsolatot idestova már jó pár éve, ez lassan egy olyan 20-as, mikor megismerkedtünk. Legelőször emlékszem még, talán egy debreceni fesztiválunk kinn a Vekerin. És ha még emlékszel rá, mi azóta bizonyos időközönként ugye váltunk szót az Undertaking kapcsán, és így az átlag embereknél, az átlag rajongóknál több információ eljut hozzám. Ennek ellenére rengetegen kérték, hogy ha egy mód és lehetőség van rá, és a Killány úr is itt lenne egyszer, ugye akkor mindenképpen beszélgessünk, eljött ez a pillanat. Mikor jött el neked a gondolat, hogy egy könyv megszülessen, mi volt a beindítója ennek az egésznek? Az volt leginkább, hogy én a
undertaking vége után, illetve az egyetem vége után visszaköltöztem Miskolcra, és gyakorlatilag ilyen minden kapcsolatom megszakadt így a budapesti metal élettel, azokkal az emberekkel, akikkel akkoriban így kapcsolatban voltunk, nem csak hogy Gyurival, Imrével, Somogyi Petivel, Gyurtler, Zsoltival, Gyurivel is, mindenkivel, és indult a családi élet, gyermekek születése, munka, és így eltelt 10 év, hogy gyakorlatilag én zenével sem foglalkoztam. És utána azért csak hiányzott. Ferényi Dénes, a Zord énekes-gitárosa invitálására visszatértem, úgymond. 1,5 évig zenéltem velük. Utána nagyon sok formációban megfordultam, összehoztam, de folyamatosan mindig visszatérő dolog volt ez az undertaking, tehát hogyha bárhol találkoztam ismerősökkel, zenészekkel, akkor ez mindig szóba jött, és azon vettem észre magam, hogy nekem gyakorlatilag a kazettám sincs, meg a demo kazetta, azt is valakinek kölcsönadtam, nem kaptam vissza, és így fogalmazódott meg bennem, hogy de jó lenne minden emléket így összegyűjteni. Arra sem emlékeztem, hogy pontosan hány koncertünk volt a Langler műfázban. Azt tudtam természetesen, hogy Miskolcon koncerteztünk, meg hogy Bécsbe voltunk, de sok emléket így örültem, hogyha mások így felelevenítenek, és már akkor megfogalmazódott bennem, hogy ezt a történetet úgymond de jó lenne papírra vetni, úgy látni. Aztán persze ez csak mindig így az agyamban volt, minimálisan sose volt rá idő, energia. Aztán egyszer csak megismerkedtem Dudi Csákossal, így kiderült, hogy ő így könyvek írásával, úgymond zenei kiadványok fordításával is foglalkozik. És akkor így hirtelen így felvetettem, vagy hallottam, vagy megkérdeztem, hogy hallott az undertakingről, mondta, hogy nem. Ő ilyen punk vonalon mozgott akkoriban. BHK könyv kapcsán is közös témánk volt, amiről beszélgettünk, és elkezdett kérdezősködni róla, elkezdtem mesélni róla, és akkor megkérdeztem, hogy említettem, hogy én már szerettem volna ezt a történetet így papíron látni, ő megmondta, hogy szívesen megírná. Így indult az egész könyv. Gyuri, róla tudhatjuk, hogy hosszú évek óta Kanadában élsz. Mikor jártál utoljára Magyarországon? Igen. Tulajdonképpen most csak a könyv megjelenése kapcsán. Úgy néz ki, mert nagyon húzta a fülemet Viktor, hogy jöjjek ki. Vagy elhiszed, vagy nem, de bármilyen zenei fórumra lépek fel, ami a thrash metalról szól itthon, és kiírom, hogy Killán, akkor így rengeteg hozzászólás érkezik, és mindenki, hogy fú, hogy mekkora volt az undertaking, és hogy vajon mi lehet veled. Ugye, mit tudhatunk a magánéletedről, mivel foglalkozol kinn? Építkezésben vagyok, újítok fel házakat, ilyenek, ebből élek. És most kicsit megálltam, próbálkozok most átfordítani kicsit több figyelmet a zenére. Ez a remény. Mit szóltál akkor, amikor Viktor közölte, hogy megjelenik majd egy könyv, és akkor ebben gyakorlatilag minden benne lesz, amit a zenekarról lehet tudni? Igazság szerint nem nagyon hittem, hogy ilyen lesz. Azt hittem, hogy lesz kis füzet, mert egy évig, másfél évig Hosszú ideig készült. Nem, hogy léteztünk csak egy másfél évig, mint a zenekar. Nem volt sok anyag, de hogy ezen meglepődtem. De nagyon. Viktor, nagyon szép lett a könyv szerintem. Információdús, minden benne van. Szerintem nincs is olyan, ami kimaradt volna. Ugye van egy-két a végén, amit nem tudtatok, vagy esetleg hiányzó, nem tudtatok kideríteni, de ez elenyésző dolog. Szerintem ez hiánypótló itthon. Az, hogy a zenekarotok mellett a hazai szintér jelentősebb részeit is belevettétek, az meg szerintem tökéletes. Tehát ezt nem lehetett volna csak elrontani. Gyuri, te
követed-e a mai rock metal zenekarokat? Vannak-e kedvenceid? Kedvenceim, hát meghallgatom mindenféle újabb dolgot. Gitárosként kedvenc talán Jason Richardson. Az nagyon jó gitáros, meg a Jeremiah. Nem végig itt járt, tudom. Igen. Pont a Dura kertbe játszott, ugye? Igen. Ja, az jó. Born of Osiris, az is jó. Sok van, most hirtelen nem jut eszembe, de mindenféle ilyen. Ebben az érdekes, hogy néha átküld nekem olyan zenészeket, dobosokat, gitárosokat, amiről korábban nem is gondoltam volna, hogy így a flamenco mellett tényleg így követi, de teljesen naprakész ilyen vonatkozásban, hogy... Ja, van egy orosz dobos, ami nagyon tetszik, a Mark Mironov, az Easy-be játszik most, a francia együttes. Martyrs? Betray the Martyrs? Én nem ismerem. Betraying the Martyrs? Stílusilag? Ilyen szimfonikus not hardcore, but metalcore. Metalcore. Yeah. A könyv mellé a legendás demófelvételetek jár CD-n, végre gyári CD-n megjelent, kapott egy kis tuningot az anyag, ugye? Mit tudhatunk erről? Shermax Viktor tuningolta, remasterálta az anyagot, és a DRH című számot is mond helyesen. Diarrhea. Így van, az is rákerült. Max dolgozott ezen az anyagon, és mi örülünk a végeredménynek, elégedettek vagyunk maximálisan, legalábbis én. Az alapzaj, annak meg benne kell lenni. Neked mi a véleményed az elkészült felvételről? Kicsit jobban szól, mint az eredeti. De nem hallgattam meg, tehát ő de hallottam belehallgatott, de lépjünk túl rajta. Ja, Jó. Soha nem vagyok elégedve. Ezt valahol sejtettem. Beszélgetésünkkor már túl vagytok 2 dedikáláson legalább. Milyen visszajelzéseket kaptatok a könyvre? Hogy tetszett az embereknek? Én úgy látom, hogy tetszett, de ezzel inkább Viktor foglalkozik. Még a korábbi kérdésedhez azért lett ilyen vastag, mert olyan témakörök is belekerültek, ami először lehet, hogy nekem se jutott ez eszembe, de Ákos is tett fel egy kérdéssort, én is egy másikat, vagy ezt így vegyesen használtuk, és olyan fejezetek vagy témakörök is menet közben megszülettek, ami természetesen nem csak kifejezetten a Undertaking együttes tevékenységére, történetére vonatkozik, és nem csak a velünk együtt játszó zenészekre, együttesek történetére, hanem a fanzinesek munkásságára, illetve egyéb olyan történésekre, amik abban az időben jellemzők voltak a metal életet élő fiatalokra. Köszönöm szépen. Érkezett hozzánk egy rajongói kérdés, ami elég érdekes, ami azt feszegeti, hogy a Viva Ceausescu dalban a refrén az halkabb. Nem tudom, hogy ti hogy halljátok ezt. Direkt van-e ez így? Nem hiszem, hogy direkt. Most a remasterben? Nem, ez még a régi demo felvételre. Ha olyan, akkor így jött, de nem terveztük, hogy halkabb legyen. Oké, köszönöm szépen. Pontot kikapott a tép. Viktor, pontosan hány példányszámban készült ez a könyv? Rengeteg az érdeklődő, rengeteg olyan érdeklődő van, aki itthonról már elszámozott és ugye külföldön él, ott dolgozik. Ők hogy fognak majd hozzájutni az anyaghoz? 300 példányt gyártottunk első körben. Nem összesítettem teljesen pontosan a eddigi megrendeléseket, de nagyon a határon vagyunk, úgy érzem.
PayPal-os fizetés felől érdeklődnek leginkább, így meg túl hangosak leszek. Igyekszünk megoldani, ezt hamar mindenkihez el fog jutni a könyv, esetleg hamarabb, mielőtt a fizetés lebonyolítaná, csak én jussak el odáig, hogy a postázásokat el tudjam indítani. Gondoltál az elején ekkora érdeklődésre? Vagy mire számítottál, hogy mondjuk első körben ez ennyi éppen elég lesz, ez a darabszám? Nagyon szkeptikus voltam, vagy ilyen változó volt ez a megítélésem, tehát nem volt egy előzetes előrendelés vagy felmérés ezzel kapcsolatban, tehát pontosan nem tudtam, és még mindig nem látom igazán a végét ennek a történetnek. 250 darabbal indult, vagy 200-zal, és akkor most 300-nál tartunk, még menet közben lehetett a nyomdánál módosítani, meglátjuk, hogy hol lesz a vége. Azt szeretném, tehát igazából nem nagyon reklámoztam a parancsolatokat, úgymond, tehát van egyfajta kérésem a könyvvásárlói felé. Igazából azt szeretném, hogy csak azoknak a részére legyen meg ez a könyv, akik igazán értékelik, nem csak úgy valami miatt ajándékba kapják valakitől, és akkor utána ott porosodik, egyszer belelapozott valami miatt, és akkor annyi volt, hanem tényleg aki ezt szeretné úgy végigolvasni, akinek jelent olyan nosztalgikus élményt, úgymond, hogy jó leső érzés számára akármikor belelapozni. Bízom benne, hogy ez így lesz. És hogyha az csak 300 ember, vagy 250, vagy 100, akkor annyi. Azzal én elégedett vagyok, hogyha nekik ez jól esett. Én szerintem teljesen érhető ez a hozzáállás. Nem akarom nagyon szaporítani a szót, mert van még egy debreceni közönség találkozótok is, az idő pedig telik. Én nagyon szépen megköszönöm, hogy itt voltatok. Megtiszteltetek minket és az adásunk nézőit. Bízom benne, hogy ez a szám ez még feljebb fog kúszni, és majd kíváncsian várjuk, hogy hol fog ez megállni. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Én köszönöm a lehetőséget. Szevasztok! Sziasztok!